meg tisztelettel lennék az embereknek, abban szeretnék elmondani, amit akarok, hogy jártam ilyen 3 éves ilyen repülőszakra, csak nem mentem, ott hagytam, de hát szerettem a motorját, és azon gondolkodtam, hogy fölmennék a parlamenthez, de hát nem tudom, hogy lehetne ezeket a helyzeteket megoldani, mert nem jó, mert hát a rendőrök, a katonák, az nem érdekes, de este kocsival fölmennénk, azt bemennénk a parlamentbe, beszélni azzal az Orbánnal, ha meghallgat minket. Tisztelettel maradnék, szegényeknek és mindenkinek. Nem végleg.